Sziasztok, ma az autóból jelentkezem. Kapcsolok egy kis világítást, így jobban látszik a műszegfal. És mivel tél van, ez egy aktuális téma lesz. December van, hideg van, röpködnek a mínuszok, főleg éjszaka, de van, hogy napközben is. És sok helyen láttam a kérdést, hogy mit jelenthet a műszegfalon a hópehely. De rá is adom a gyújtást, elvileg meg is fogja mutatni, meg sípolni is fog, talán. Hát most egyelőre nem sípolt, viszont ott van a hópehely, és mutatja, hogy mínusz 0,5 fok van. Mondjuk, hogyha beindítom az autót, akkor lehet, hogy fog sípolni. Próbát azért teszünk. Hát nem. Igazából van, amikor sípol, van, amikor nem. Mondjuk most már csak 0 fok van, és villog, és jelzi. Mondjuk ez menet közben is megtörténhet, hogy te közlekedsz az úton, és útközben kezd el sípolni, hogy hideg van. De lényegében ez a hópehely mindenképpen meg fog jelenni a műszegfalon, hogyha eléri a 4 fokot a hőmérséklet. Ezt azért jelzi az autó, mert az útviszonyok ilyenkor már fagy közelhez vannak, és csúszhat az út. Ezáltal neked jelzi az autó, hogy óvatosan vezessél, figyelj oda, csúszhat az út, mert a levegő 4 fokos, akkor lehet, hogy az aszfalt, amint te közlekedsz, már rég a mínuszokban vannak. Szóval érdemes odafigyelni. Mondjuk itt most közben nálam éppen szökik fel a hőmérséklet. Délután van, de elég hűvös amúgy is. És ennyi lényegében ezt jelzi neked az autó. Nekem most éppen nem sípolt, de általában sípolni is szokott, és ettől érnek meg a legtöbben, hogy sípolt, hibajelzés van, de ez nem mindenképpen hibajelzés, ez egy figyelmeztetés, hogy figyelj oda, és ezúttal is felhívnám mindenkinek a figyelmét, hogy figyeljünk oda egymásra, mindenki oda szeretne érni, ahova tart, várják haza, és óvatosan vezessünk, és ami nagyon fontos, tél van, téli gumi legyen. Nyári gumival ne induljál el sehova, a 4 évszakos meg, hát nem tudom, én nem vállalnám be, van aki igen, illetve még annyi, hogy ha jelzi ezt neked az autód, akkor igazából örülhetsz neki, mivel egy okos autód van, aki figyelmeztet arra, hogy óvatos legyél, és vigyázzál rá is, és magadra is. Balesetmentes közlekedés mindenkinek, és jó utat! Sziasztok!